A Smart modulnak az öntöző funkcióját fogjuk most bemutatni. Egyre többször jön fel az igény, hogy akár meglévő kerteknél már meglévő öntöző berendezéseknek, vezérléseknek a cseréje esetén, vagy pedig egy új kiépítésnél távoli elérése is legyen az eszköznek, tehát távolból is lehessen ki és bekapcsolni, az öntözőzónákat vezérelni. Éppen ezért a Smart Control modulnak van egy alkalmazása, amivel ezt a vezérlést meg lehet tenni. A nagy előnye, hogy mivel egy SIM-kártyát tartalmaz, ezért ezt távolból lehet megtenni. Tehát ha látom azt, hogy esik az eső, és manuálisan szeretnék beavatkozni, nem csak az eső kontrollra szeretnék hagyatkozni a vízérzékelőre, akkor is le tudom állítani, vagy hogyha azt látom, hogy nagy a szárazság, akkor el tudom indítani manuálisan a vezérlését az öntözőköröknek. A Smart modul egyik fontos tulajdonsága, hogy a szivattyú vezérlést is el tudjuk vele végezni, tehát az olyan helyszíneken, ahol nem hálózati vízbetáplálás van, hanem el kell indítani egy házi vízművet, szivattyút, ott ki tudjuk adni a vezérlést a Smart modulon keresztül, és még egy nagyon fontos funkció, hogy hőmérsékletérzékelőt is tudunk hozzá csatlakoztatni, így a fagy beállta előtt, vagy egy bizonyos hőmérsékletet beállítva figyelmeztetni fog minket arra, hogy fagymentesíteni kell a rendszert, le kell üríteni belőle a vizet, és hogyha ezt elfelejtette esetleg a tulajdonos, akkor akár a kertnek a karbantartója, a beüzemelő, vagy akár a tulajdonos is kaphat róla push üzenetet, e-mailt és SMS-t. A Smart modul relé kimeneteihez csatlakoztatott segédrelékkel lehetőség van nagyáramú eszközök, például a szivattyú vezérlésére és indítására is, és a 24 voltos öntözőszelepeknek a vezérlésére is. A Smart modul nagy előnye, hogy asztali gépről is programozható, így minden programlépést és beállítást vizuálisan meg tudsz tekinteni, sokkal egyszerűbbé teszi a beállítási lehetőségeket. Természetesen a öntözési igény és a vízfelhasználás függvényében lehet az időket állítani, hogy melyik kör mennyi ideig öntözzön. Ezeket rugalmasan tudod beállítani, ezek automatizálhatóak is, és időre is be tudod őket kapcsolni, tehát teljes körűen fog tudni neked működni ez az öntözőrendszer. Az applikáció nézetben látni fogod azt, hogy a kimenetek éppen aktívak, így tudod ellenőrizni, hogy az öntözés elindult-e, ezt távolról is megteheted, tehát ha éppen nem vagy itthon és öntözési igény van, hogyan tudsz erről? Kameraképeket is be tudsz illeszteni a rendszerbe, és ezen az alkalmazáson keresztül meg fogod tudni nézni, hogy a kertedben éppen mi történik. Akár az öntözőrendszert is ellenőrizni tudod.